Nagy szeretettel köszönt mindenkit, a Kettős Kereszt ketten főzünk. Sziasztok! Krumplis nudlit készítünk kétféle szórattal, tartsatok most is velünk! Van az úgy, hogy sehol se sül át, van az úgy, hogy jól odaég, olyan szép, mint ott a fotón, sose csináltam még. Kell hozzá 3 közepes szem krumpli, ami így nyersen 60 dekagramm, lisztből 30 dekagrammot mértünk ki, de annak a mennyiségére még visszatérünk, egy tojásnak a sárgáját használjuk, egy pici sót és kevés zsírt, a hempergetéshez pedig mákot készítettünk elő, amit cukorral fogunk összedarálni, és zsemlemorzsát láthatok ott még egy kevés olajjal. A nudli készítés alapvetően a krumpli megfőzésével kezdődik, ám mi látunk egy ötletet, kipróbáltuk, teljesen jól működik, úgyhogy azóta csak betesszük a mikróba 10 percre. Amíg készül a krumpli, van időnk lepirítani a zsemlemorzsát. Kevés olajra egy kis tálkával öntünk. A lángunk közepesnél kisebb, és így kevergetjük folyamatosan a morzsát addig, amíg szép aranybarna nem lesz. Semmiképp ne hagyjuk magára, és folyamatosan keverjük, forgassuk, hogy egyenletesen piruljon. Amikor úgy érezzük, hogy szinte jó, lekapcsolás után húzzuk is félre, és még bele is kavarhatunk egy párszor, mert a serpenyő tartja a hőt. A krumplink eközben el is készült. Aki nem óckodik a mikró használatától, javasoljuk, hogy próbálja ki, mert 10 perc alatt ugyanazt az eredményt érjük el, mint 20 perces főzés után. Nem kell megvárni, hogy teljesen kihűljön, amikor már hozzá tudunk nyúlni, lehúzzuk a héját. Előkészítjük a terepet. A deszkára néhány evőkanál lisztet szórunk, és erre törjük át krumpli nyomóval a még meleg krumplit. Ezután hagyjunk majd időt, hogy a krumpli kigőzölje magát, hogy minél kevesebb nedvesség legyen benne. Ha kellőképpen kihűlt, éppen hogy csak langyos, rácsorgatunk egy tojás sárgáját, kap 2 csipet sót, és hozzáadunk körülbelül fél evőkanálnyi zsírt. Mehet a tetejére is a lisztből, és ezután egy habkártyával átforgatjuk. Most már elkezdem kézzel összeállítani a tésztát. Itt kitérnék kicsit a lisztre, az elején 30 dekagrammot készítettünk ki a krumplinak a felét, de igazából nekünk az vált be, ha annál kicsit kevesebbet használunk, tehát a 60 deka nyers krumplihoz végül 25 deka lisztet használtunk fel. Ha valaki ezekkel az arányokkal szeretne dolgozni, akkor a krumpli tömegének 40%-át mérje ki a lisztből. Szépen összeállt a tésztánk, puha, jól formázható, de már nem ragacsos. A tésztát ketté osztjuk, és itt a vágás mentén látszik, hogy milyen finom puha, de az ujjam nem ragad oda hozzá. Az egyik felét félretesszük, letakarjuk, a másikból pedig már szelhetjük is le a csíkokat. Minimálisan alálisztezünk, ha nem ragad, még annyi se kell. Én itt valamiért túlzásba estem, úgyhogy el is sepregettem a többi lisztet, mert hogyha sok van alatta, akkor a tészta elcsúszik rajta. Egy hosszú kígyót sodrunk belőle, ez az én ujjamnál egy kicsit vékonyabb, és tetszés szerinti körülbelül 3 cm-es darabokat vágunk le. A 2 végét kicsit becsippantom, összenyomom, és a tenyeremmel megsodorgatom őket. A megsodort nudlik egy sütőpapíron letakarva várják a többieket.
A felforrósodott gyöngyöző vízhez egy kevés olajat adunk, és suttyonthatjuk is bele a nudlikat. Egy fakanállal óvatosan, éppen mintha csak meg akarnánk simogatni a fazék alját, belekeverünk, és 1-2 perc után már dobódnak is fel a nudlik a víz tetejére. Ha már az összes úszik a víz tetején, adjunk neki még 1 percet, és már szedhetjük is ki, alaposan lecsepegtetve. Az első adagot a lepirított zsemlemorzsánkba forgatjuk. Kiszedjük a második adagot is. Várunk egy picit, hogy gőzöljön el a nedvessége, majd rászórjuk a cukorral összedarált mákot. Különösen ez a mákos a nagyszüleinknél töltött időket idézi, akik ilyen tájt gyakran készítettek nekünk mákos nudlit, gubát, vagy ahogy felénk mondják, bobájkát. A prizlis nudlit pedig kedvünkre ízesíthetjük porcukorral, vagy fahéjas porcukorral, és esetleg egy kis lekvárt is tehetünk mellé. Ha tetszett a videó, ne habozzatok megnyomni a like gombot. Ha a többi videónk is tetszik, és nem szeretnétek lemaradni a további tartalmainkról, iratkozzatok fel a csatornánkra. És ne felejtsétek, ketten főzni jó! Sziasztok!